öröm számomra az, hogy most már az 13. kirakat kiállítást nyithatjuk meg, és tavaly december 17-én indítottuk el ezt a folyamatot, ugyanígy Edinának a közreműködésével, és Edinának a tanítványai által. Most már a 13. kiállításnál járunk. Én úgy gondolom, hogy egy nagyon szép ívet jár be ez az egész itt a városban. Mind Edinának a tanítványai voltak fotókiállításaink, és reméljük, hogy itt a következőkben ugyanúgy fogunk tudni Szolnokváros fiatalságának, itt bent a Szolnokváros központjától pár száz méterre egy olyan kirakatot, egy olyan kiállító teret biztosítani, ami egy jó visszajelzés lehet a fiatalok számára. Úgy gondolom, hogy ahhoz, hogy a fiatalok tovább ezen túl is kiállításokat tudjanak itt megvalósítani, ahhoz elengedhetetlen az is, hogy az őket tanító tanárok is kapjanak lehetőséget megmutatkozni, és ezáltal ha ők is úgy gondolják, és remélem, hogy a jelenlévők között is a rajztanárok úgy fogják gondolni, hogy az ő fiataljaik számára is megfelelő helyszín lehet egy ilyen kiállításnak a szifon. Szóval remélem, hogy fogunk tudni dolgozni önökkel is a későbbiekben, és én nem is szeretném tovább húzni a szót, átadnám Páncsics Edina rajztanárnak a szót, aki szerintem sokkal többet fog tudni mondani erről a sokszínű kiállításról, mint én. Nagy öröm számomra, hogy itt lehetek, és az még nagyobb öröm, hogy ennyi arcot láthatok, és elnézést kérek a kiállító rajztanároktól, de ez a kiállítás számomra akkor hiteles és akkor igazi, ha a tanítványainkat itt köszönhetjük. És én nagyon sok tanítványomat látom itt, és az engem most nagyon-nagyon inspirál, és nagyon boldoggá tesz. Úgyhogy tudom, hogy nem így kéne kezdeni, de nekik köszönöm először is, hogy eljöttek és megtiszteltek bennünket. 15 rajztanár, és ennek én nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy ezt a teret meg lehetett teremteni, mert néha, ha így belegondolunk, olyan kis magányos farkasokként járnak az iskolákban, nem értik a matek tanárok, hogy mit akarnak a rajztanárok. Nem értik. És így ez a kis közegünk, ami megalakult itt a szeptember folyamán, én úgy gondolom, hogy tovább tud majd folytatódni, és most egy nagyon erős rajztanári kar lesz itt a Szolnok városában, és nem csak itt, hanem azért itt, ha körbenézünk Tószektől kezdve Jászberényig, nagyon sok rajztanárnak a munkáját látjuk, és olyan színesek, mint mi magunk vagyunk. Én ünneplőbe öltöztettem különben a szívemet erre a mai napra, mert úgy gondolom, hogy nekem ez nagyon megható. Nagyon örülök, hogy ennyien eljöttetek. És még egy utolsó, mielőtt átadnám a szót, aki megnyitja természetesen. Képzeljétek, ezt meg kell osztanom mindenkivel. Láttam most, dízelődök, ugye gyerekeink főiskolára, egyetemre készülődnek. Nézegetem, hogy az egyetemek hogy hirdetik a szakjaikat. Nem fogják elhinni. Az egyik egyetem így hirdeti, rajztanárnak lenni menő dolog. Úgyhogy én most úgy érzem, hogy nagyon menő vagyok, és ez a kiállító 15 rajztanár is nagyon menő, és ez által szeretném nektek bemutatni Somodi Beátát, aki megtisztelt bennünket, és Budapestről lejött hozzánk. Ő a Magyar Rajztanárok Egyesületének a vezetője, és én tudom, sokáig tudok beszélni, még egy rövid történet vele kapcsolatban. Tavaly hirdette meg a Dürer 550-et, emlékezzünk rajztanárok, diákokkal együtt elevenítsük fel. Annyira tetszett maga a megemlékezés, és hogy erre egy projektet, egy installációt tudunk, és mindenféle gyerekkel tudunk dolgozni. Meg is írtam neki, a kiállításra le is jött, és egyszerűen úgy dolgozott ott a gyerekek között, hogy is hívnak, Bence? Bence, gyere már, csináljuk már, kössed már, haladjunk. Tehát olyan volt, mint hogy bevallom őszintén, magamat látnám ott irányítgatni, és nagyon friss a kapcsolatunk, de úgy érzem, hogy nagyon sokáig fog tartani. Úgyhogy felkérném Somodi Beátát, hogy nyissa meg ezt a kiállítást. Szépen mindenkit nagyon nagy szeretettel köszöntök. Nagyon örülök, hogy itt lehetek, és hát a szifonban, és hát Jedlik Ányostól kezdve a fröccsig mindenféle eszébe jut az embernek. Legfőképpen az, hogy ez valami üdítő és frissítő ez az élmény valószínűleg. Gratulálok az ötlethez,
hogy ez egy kirakat kiállítás. Részben a pandémia ihlettette valószínűleg ezeket a dolgokat, de azt hiszem jártamban, keltemben mindenkinek kell valamit látni, ami megérinti őt. Először is szeretettel köszöntöm a 15 rajztanárt. Különösen kedves a szívemnek, hogy ők itt lehetnek, és megmutathatják magukat, és köszöntöm valamennyi jelenlévőt, hozzátartozókat és tanítványokat. Nagyon bízom benne, hogy a tanítványok azért jönnek, mert kiváló tanáraik vannak, és hát, ha ők is majd hajdanán, utánunk, vagy velünk párhuzamosan is szeretnék átadni azt a fajta élményáradatot, amit ez a tantárgy, vagy a művészetek képviselete valamilyen módon biztosítani tud a jövőben. Hát készültem én is, elnézést, el tudnám mondani, de szépen összeszedtem, úgyhogy nagyon tetszett a cím. Hát téli szüret. Ugye, ha valaki elsőre a téli szünetre asszociál, az nem véletlen, hiszen rajztanárok alkotásai között várakozunk a tárlat megnyitására és a téli szünetre is. De miért éppen szüret? Ilyenkor? Mit lehet ilyenkor szüretelni? Természetes, hogy a szőlőszületelésre gondolunk, lassan kellő mínuszokat elérve, akár a jégbor készítéséhez szükséges fagyott szemeket is le lehet majd szedni. A jégbor igazán különleges ital, ritka fajta, ha tovább sűrűsödik a szem, más lesz az eszenciája. Mint ahogy egy rajztanár is, ha a képző vagy az iparművészet ágait maga is műveli. Tovább érik. Mit is lehet ilyenkor téren szüretelni? Például sötétséget, hideget, fagyott csapadékokat, de leginkább ünnepeket, s főként élményeket. Ez az időszak gazdag az ünnepkörökben, legyen az egyházi vagy állami, vannak ugye családi ünnepeink, és ilyenkor természetesen havas élmények, ami miatt a hétköznapok is ünnepekké válnak, mint amilyen egy szüret, egy kiállítás, egy különleges bor elfogyasztása, vagy együtt lenni egy szerető vagy azonos érdeklődésű közösségben, hasonszőrűek társaságában. Az utóbbi hónapok átalakították nem csak az ünnepeinket, de a mindennapokat is. A kapcsolatokat és a rítusokat, főként a rutint. Éppen ezért még különlegesebb, hogy most itt lehetünk együtt. Nem általános, hogy a művészeti tárgyakat tanító pedagógusok, alkotó vagy előadó művészek, emberek. Egészen biztosan többen alkotnak, mint ahányan kiállítanak. Biztosan mások is kíváncsiak rá, ki és hogyan töltődik fel, hogyan lép tovább, hogyan várakozik vagy éppen örül, akkor, mikor nehéz, unalmas, és súlytalannál formálódnak a régi értékrendek, megszokások. Az alkotás már maga is ünnep, hiszen a mindennapjainkat megtöri, kirekeszti a hétköznapokat. Azok mókuskerékforgású rutin tevékenységeit, és egy másik világba repülhetünk, a saját belső világunkba, melynek igényeivel keveset tudunk a mindennapokban foglalkozni. Az október 21-én elhunyt, kiváló Széchenyi díjas, magyar-amerikai pszichológus Csíkszentmihályi Mihály flow élmény megfogalmazása mára már mindenki számára ismert. Idézek. Rájött, hogy a festők képei alkotás közben úgy viselkednek, mintha transzba estek volna. Annyira leköti őket az alkotás élménye, hogy elfeledődik a való világ. Ezt lehet érezni más tevékenység közben is természetesen, sakk, hegymászás, amikor igazán jól érezzük magunkat. Megjelenik az alkotás élménye, a dicsőség, a vágy, a teljes bevonódás érzése, és ez a pszichológiai terület mára még kiangtázatlan az emberiség számára. De mi tudjuk, hogy ezzel érdemes foglalkozni. Autotelitikusnak nevezett ezeket az élményeket, ezeket a tevékenységeket, amelyeket önmagukért, a cselekvésért végzünk, külső jutalom nélkül, és megengedik a teljes elmélyülést. Később ebből született a flow. Az áramlatélmény egyik leggyakrabban említett velejárója az, hogy amíg tart, az ember képes elfelejteni az élet minden kellemetlenségét.
Ez a tulajdonság annak az eredményeképpen jön létre, hogy az örömteli tevékenységek azt igénylik, hogy az ember teljes figyelmével az előtte álló feladatra koncentráljon, és így egyszerűen nem hagy helyet az elmében a fölösleges információ számára. Alkotó tevékenységünkben ezt megtapasztaltuk. Majd újra és újra az élményt keressük. Ma élményeket születelünk, melyet a 15 kiállító kínál nekünk. Színekben, formákban, vonalakban, kompozíciókban, témában, technikában, játékosságban, rendezettségben és oldottságban. Bepillanthatunk a képeken keresztül, mint az adventi kalendárium ablakain egy-egy személyre. Ha nem is az arcára, de a lelkes sziluettjére. Ezért szép számomra egy kiállítás, mert élményt ad, amitől többnek érzem magam. És ha ma tovább is megyek, érzem, tartalmas időt töltöttem el. Buczkó Endrével, Darabonti Juhász Zsuzsannával, Györe Zoltánnal, Honti Ildikóval, Imrei Johannával, Kádár Csomor Gáborral, Kollár Angelikával, Kun Istvánnal, Nagy Tamással, Páncsics Edinával, Rab Beatrixel, Sinka Péterrel, Tóth Lajossal, Urbáni Gusztafik Ágnessel, Vince Dániellel. Köszönöm nekik!